Sziasztok, én Burn GB vagyok, és egy szerveren szeretnénk, vagy játszunk, és itt van velem Attis Herceg. És igazából mi is ez a szerver, Attis, mert te találtad ezt nekünk. Ami marhára nem full PvP, ahogy itt látom. Vagy lehet megütni? Nem. Na, üdv a Marvel Craft Server 2-jén. Mi az, hogy 2-jén? Ez olyan értelmezem. Na, van elsőjén, nem? Na, addig nézzünk körül szerintem. Aj, ennyire lagolok, mint az állat, te. Wow. Ja, és wow. Ezt a videót majd a... Jaj, színgalom kell. Ó, ez kemény volt. Ja, akkor fussuk. Mindjárt elájulok, te. Na, hogyha lagot, vagy hogyha nagyon lagolok, az a gép miatt van. Mert lassú. Annyira. Na, na szóval, hogy ez a videó majd a... És ügyesen bezártuk ide magunkat, nem? És ez majd a Game Hero Steam. Ez meg mi az? Ja. Ez a videó a Game Hero Steam. Nem tudok már beszélni. Na szóval ez a Game Hero Steam YouTube csatornán fog megjelenni, mert ez az új csatornája a csapatnak. És bakker, most ugyanide visszajöttem. Na, akkor megnézem, hogy milyen warpok vannak addig. Fatelep, hentes, rangok, telkek, vadon. Én azt hiszem megyek vadonba egyből. Egyből vadon, és igen, igazából survivorozni akartunk. Na, itt van már, van PvP. Ennek baltája van! Nem, csak majdnem. Mert ez a Ted Benny majdnem megütött. Na, menjünk. Gyere, vágjunk fel. Jó. Szerintem itt még nem is lehet kiütni blokkokat. Ó, de! Zsír! És a háttérzajért elnézést, hogyha hallatok valamit. Attis, te hallasz háttérzajt nálam? Hát akkor semmi jó. Ja, hát én meg azt nem hallom, szóval akkor semmi gond. Igen, most elég szar idő van mindegyikünknél. Mondjuk nálam még egyen jobb, mert nálam csak fúj a szél 1000-rel. Attis már meg még plusz vihar is van. Hát az most nekünk se, csak írtózatosan nagy a szél. Mondjuk... Ha méne. Ott egy gyerek és mindjárt leüt engem, nem? Azt hát! Bandi! Bandi, ne üssél, mert megütlek. Várj, de lerakok gyors egy crafting table-t. Olyan egy laggó. Ja, és ahogy látjátok, egy bakker is kivettem a gombot, hát ekkora. Na, craftolok gyors egy kardot, hogy aki itt jön, azt gyorsan le tudjam verni addig. Jaj. És egy baltát. Ja, jó, hogy elszakadunk egymástól, az a legjobb dolog. De szerintem maradjunk azért együtt, hogy azért többet érünk. Alma! Van egy almám. Előrefele futottál végig? Nem tudom. Amúgy... Jövök. Ó, gondoltam. Jaj, zombej! Jaj, még egy zombej. Ki van? Nem! De, nem! De. De te hol vagy? TPA, Attis Herceg. Szerintem jól írtam. Ja, jól írtam. Jaj, én addig ide fölmenekülök. Jesszus! Ó, atyám! Lemegyünk? Ja, hát... Mondjuk...
Jaj! Creepy! Jaj, még egy creeper. Hát ez mi van? Mi van itt? Düs. Düs. Nem ám, itt a vízbe vergődik. Ez mi volt, te? Úristen, ezt meg én is hallottam. Ez nagyon durva volt. Atyám, ez durva volt, te. Te. Ez ilyen kemény lehetett. Szerintem menjünk fire-t. Közben itt háttérbe megy nálam a mit ne vegyél fel. Dzsungel? lakjunk már ott, te. Én nem látom, mert nekem nem töltődött meg be. Látom. Ott a... Na most már látom a Én itt... Igen. Vegyem meg? Hova vegyem? Te elbírsz vele, te kemény csávó vagy. Ez mi volt? Mi ütött meg? Ja? Nem akarom! De és ugye nem lát téged? És itt hátul... Bocsi! Na, ja. Hoppá! Tedd Benni! Mennyi mob van itt? Atyám! És én meg laggolok, mint az állat. Na most talán egy kicsit elment a lagom. Gyere már, segíts! Ja. Akkor lehet, hogy egyedül kell majd folytatom, hogyha nálad ilyen vihar van. Felég a házad. Melyiken? Melyiken? Ja, hát ez föl sem tudunk mászni. Vigyázz mögött egy creeper! És ugye nem is lát engem, tehát akit... Mögött... Megint meghalsz. Nem. Jaj. Én még egyel fölmegyek vele. Csak meg annyit, hogy... Hoppá. Bocs mindenkinek. Bejött nekem egy ilyen bigyó. Én itt meg is állok gyorsan. Szerintem eddig elég a ház. Aztán majd emeletesre építhetjük, hogyha lesz fánk majd. Szerintem 2 sini fából lesz. Ja, hogy te már ide építetted? Nem, de onnan nem tudunk felmenni, akkor én ide építem. Akkor te... Hát de én laggolok, mint az állat, szóval én nem fogok. Tényleg, te nézted az időt, hogy mikor kezdtük és mikor kell állítanom? Egy 5 perce kezdtük talán? Hát akkor nézzük, hogyha akkor 5 perc, akkor... Még egy 10 percet ráhúzhatunk, és akkor... Jó, akkor 5... Milyen előbbi miatt? Ja, hogy... Villám miatt? A villám. Diggi hol. Ja, mint elszállni, diggi fa. Diggi fa. Diggi fa. Diggi trópusi fa. Diggi trópusi fa. Hát már trópuson vagyunk. Most trópuson vagyunk, te. Hát nem tudtad.
Mondjuk igen, szerintem is úgy értelmesebb lenne egy kicsit. Juhu! Szerintem én is amúgy írtóra. Na, csináljunk chestet, vagy még annyit tudszunk, azért nincs, hogy kell. Jó, én addig szedek fát, szerintem. Addig vagy szedjek követ? Hey, ez ki volt? Nem, de valaki átállította, már ott volt a nap. Ó, PvP király, az persze, biztos TP-zni fogsz. Hát dehogy fogadom. Várjál. Már kérdeztem tőle, mit akar. Várj, tessék, itt egy balta, tessék, ezzel vagy. Kicsit könnyebb lesz. Jaj, nem áll. Ne fáradsz. Az miért akkor? Mi? Ott van PvP király, TP-zni akarom. Bug, nem bug. De nem bug. Tudom, Oliver! Jaj, csak közben az öcsém beszél hozzám. Ó, találtam szenet, azt hozzak? Én meg laggolok. De nagyon. Én meg annál is jobban. Hát de. Nálam jobban nem. Hoppá, PvP király nagyon beindult, ez mindenkit össze-vissza. Hasumiku! Hasumiku kiírta. Én lassan leállítom akkor a felvételt, mert... Úgy értem, hogy azért, mert már lassan idő. Lassan time van. Aztán szerintem, amíg videózok, addig azt fel is töltöm. Szóval így, hogy meg leegyszerűsítem. Még 1 perc, aztán leállítom. Igazából nem is néztem nagyon az időt. Majd elkezdtem egy kis bányát. Hozok addig szenet. Jaj, hiperlag. Na. Mit folytatsz? Hát persze. Kövi. Rögtön. Jó. Akkor én addig egyedül kezdem el majd a videót. Olyan nem lesz, hogy szünet. Jó, akkor szerintem vége is a videónak, aztán folytatás jön. Szerintem úgy lesz majd a folytatásban, hogy talán a 3. résztől már csak, vagy 4-től már csak ilyen hetente lesz. Hetente lesz 1-2, hogyha lesz időm, éppen ráérek. Mert azért nem sokszor tudok én videót csinálni. Na, akkor bye!